Sziasztok, ez itt az Elysium. Na most egy ilyen kis mászkálós vlogot csinálgatok megint. Érdekes dolgokat láttam a YouTube-on a múltkor. Ugye már mondtam, hogy átlagban 2 videóst szoktam nézni. Rendszeresen. De azért néha belelesegetek többe is, tehát hogy milyenek, vagy valami. És ezek a csajvloggerek, ezek nagyon érdekes állatfajnak tűnnek a számomra. Ugyanis több ilyen csajszínál észrevettem, hogy csináltak ilyen vlogot, hogy paranormál vlog. Ami mindig szép és jó, mert mindig fogékony voltam az okkultizmus iránt. Mindig érdekeltek az ilyen dolgok. Hát mondom, belenézek egy-kettőbe, tehát ha valami érdekességről fog szólni ez a móka. Erre nézegetem. Egy ilyen full díszpicsákat képzeljetek el, tehát ez a apuci vett neki ilyen fullos GoPro-t, igazából beauty taggel foglalkoznak, amivel mindig nincsen semmi problémám természetesen, tehát nem arról szól az egész, hogy na, csinálja hát mindenki, figyelj, vannak a lányok, akik ezt érdekli, de hát ezek ilyen befognak ilyen, hogy paranormál tag, elmesélik a paranormális élményeiket. Na hát mondjuk ez már kicsit kibaszta a biztosítékot, hogy elmondja, hogy laktunk egy panelházba, de a panelházban sokan voltak, biztos sokan meghaltak, ezért mindig este ilyen lépéseket hallok a padlón, meg minden, meg mellettem állt egy kaszás alak, meg fú, meg mi a kurva anyád van veletek, basszátok meg. Mellettem állt egy kaszás alak. Na most baszki, dolgoztam x évig temető mellett. Dolgoztam egy régi elhagyatott kastélyban is, mint egy ilyen éjjeli őrszerűség. Ha érdekes hangokat hallottam, de basszátok meg, tehát egy kaszás alak megjelent. Például az előző munkahelyem, ahol dolgoztam, ahol volt ez a navos problémám például, onnan konkrétan ott gyűjtötték össze a zsidókat, lelövöldöztek egy párat, és felküldték Auschwitzba. Az a hely, ha most nem nevezek meg, az volt a gyűjtőhely. Konkrétan, basszátok meg. Onnan hozták el, onnan vitték a zsidókat kivégezni a halálba. Rengeteg ember meghalt, ugye szarrá bombázták minden, tehát a második VH alatt. Nem messze. Rengeteg haláleset, rengeteg ilyen márványtábla van. Így a haláleseteknek a dolgaival. És egyetlen egy kaszás alak, egyetlen egy szellem alak nem jelent meg, basszátok meg. Nem azt mondom, nem hiszek benne, mert valamilyen szinten hiszek a szellemekben én is, de ezeket szerintem az ilyen kis tegelő csajok, ezeket passz meg a nézettségét találják ki. Ez olyan, mint hogy itt lapozgatom a YouTube-ot, áll egy kislány, alatta az írás, transznemű vagyok. Hát a kurva anyád basszájba, bazd meg. Transznemű vagyok. Most tényleg ezt azért írott ki, geci, hogy megnézik a szájba baszott videódat, bazd meg. Hát menj és kulcsekbe jó az anyádat, vagy a cicádat, vagy a kis pónidat, bazd meg, amit kaptál karácsonyra, a jó kurva anyádat. Ilyen hülyeségekkel bombázzátok, bazd meg az emberek fejét. De nem elég az, hogy azért néznek az emberek ilyen YouTube csatornákat, mert a youtuberek milyen egyediek, milyen úgymond nem a megkreált sztárok, hanem önmagukat kreálták meg, pont. Tehát bazd meg, ezzel azért a tévét is nézhetné, bazd meg, mert ugyanakkor a fasság az egész. Ugyan ökölséget áll, ugyan baromságot, ugyanúgy színészkedik. Oké, lehet, hogy vannak olyanok, akik tényleg láttak valamilyen szellemet, de bazd meg, de nem egy videósnál láttam ezt, hanem az ilyen beauty channeleknek bazd meg a 80%-án volt paranormál tag, hogy ők elmondták, hogy ők láttak, bazd meg. Érted, baszki? Tehát azért bekaphatják már a faszomat, bazd meg az ilyenek. Most azért is divat ilyet csinálni, érted? Paranormál tag. Tök jó. Engem is mondom, indítanak, lehet, hogy majd csinálok is a vlogba. Összegyűjtök egy-két ilyen okkultista dolgot, esetleg ilyen helyi érdekességeket, vagy valamit, amit könyvtárba beülök, mondjuk rákészülök egy napot, utána nézek a szülővárosomnak, hogy milyen érdekes dolgok történnek, minden városban vannak
érdekes sztorik, amiket meg lehet vlogosítani, vagy el lehet mondani. De akkor is olyan fasság, hogy voltam a panelba, geci, mellettem állt egy kaszásra lakoztat tüzét, bazd meg. Na azért, hogy menjetek a kurva anyátokba, basszátok meg, de tényleg. Ilyen hülyeségekkel, bazd meg. Inkább maradjatok a beauty technél, bazd meg, az jó áll nektek, meg ahhoz értetek, bazd meg. Tényleg nem mondok neveket, nem akarom megbántani őket, meg minden, de tényleg most ennyire fontos a nézettség, bassza meg. Oké, hogy ebből kapjátok a zsazsettát, meg minden, de na, basszátok meg, na. Láttam szellemet, köci. Mindenki szellemet látott, bazd meg, mindenki hallott. De jó van. Megint negatív fasz voltam, ne haragudjatok érte. De ki kellett adnom magamból. No, ez volt az Elysium, srácok, majd jelentkezek. Sziasztok!